2, 1, és ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games. Köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk, mindjárt mondom nektek, azt hiszem 9. részénél Poroszországgal, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Na, hol állunk így az előző részben? 1862. március 1-én járunk, és éppen a franciákkal hadakozunk, csak most már hirtelen azt nem tudom, hogy miért, így tegnapról, de valószínűleg van egy csanda gyanúm, hogy miért. Gondolom Elzász Lotaringia, így van, és a Low Countries, francia Low Countries-ért megyünk alapesetbe. Occitániát, tehát Dél-Franciaországot ki szeretnénk szakítani magából a francia birodalomból, és szeretnénk akkor már a spanyoloktól is egy pár államot felszabadítani, és Marokkot behívtam ugye a háborúba, hogy a Gibraltári szorosnak a déli részét azt visszakapja. Hello, sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán, Szervusz Emenc 262, üdv újra itt. Szia, szia, örülök, hogy újra itt vagy, szia, szia. Na, szóval itt tartunk, hála az égnek, na, akkor menjünk és üssük a franciákat, meg a spanyolokat. Na, lássuk csak mi újság van itt. Hordom a katonákat. Ja igen, hordom a katonákat le délre tényleg. És itt én nekem meg pedig lehet, hogy azt kéne csinálnom, hogy... Te mi vagy? 25 fő, egy 12 000 fős hadsereget hozol ide, de te viszont én amondó vagyok, hogy ne támadjál most még jelenleg, hanem kezdj el védekezni. Kezdj el védekezni, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Na most elvileg most csapódott is hozzá még egy kevéske katona. Itt meg mínusz 20%-ba állunk, na ez viszont ami nekem nem tetszik. Ez viszont nekem nem tetszik. Sziasztok, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán, az újonnan jövőknek is. Na szóval, ez nekem egyáltalán nem tetszik, hogy itt mínusz 20% van. Jó, itt a hollandok visszatartják a partra szállást, és hát itt ezek szerint most a hollandokat fogják támadni, mert roppantú nem tetszik nekik az, hogy az én védelmem egy pöppet erősebb, a teljes tengerparti védelmem. Jó, adózás az maximum van, ezzel sincs így különösebb probléma, hála az égnek. Na szóval, ütjük a franciákat, viszont úgy érzem, hogy nekem a sereghez hozzá kéne csapnom még embereket, és szerintem én ennek neki is fogok állni. Na lássuk. Szervusz Máté, szervusz Marsal, szia szia, szervusz Gábor, hello, sziasztok. Üdv itt a Maja Games-en, szervusz Máté. Újfent. Örülök, hogy itt vagy. Na lássuk. Valahova kéne raknunk emberkéket, és mi lenne, hogyha akkor képeznénk ki itt egy 10-et. Melyikhez rakjuk? Backlanders Armyhoz. Vagy Waldeckerd Army, na, bocsánat. Jó, Ártikat is rakunk hozzá, de Ártiból rakunk egy pöppet többet. Mondjuk így egy 20-at. És azért rakjunk hozzájuk még azért egy 10 lovasságot is. És akkor meglátjuk, hogy ezzel mennyire leszünk itt beljebb. Na lássuk, gyerünk, a kiképzés az kezdődjön el brutálisan. És szépen itt erre a seregre akkor rápakolunk egy kevéske embert. Így van, hát 40 000 ember van, ugye védekezünk, tehát ez így nem oké. Jó, itt viszont hála az égnek nagyon úgy néz ki, hogy egyelőre legalábbis jók vagyunk. Jó, áthordtuk oda a katonákat, lehet, hogy ezt a 16-ot is akkor lentre le kéne még dobni. Mert miért ne? Na, töltődjenek fel ott a dolgok. Úgy. De csökken le az organizációja. A mindenségit. Hello, sziasztok! Andrew, szia! Hála az égnek, örülök neki, hogy megjött. Rég láttalak, szia! Pedig emlékszem, hogy említetted a keresztnevedet, de ne haragudj meg, esküszöm, nem emlékszem rá.
De amúgy András, szerintem. Ha tippelnem kéne. Szervusz, Dudu. Andris, igen, jól áll, jó, akkor mégiscsak jól emlékszem. Jó van, király. Szervusz, Dudu, üdv itt a Maja Games-en. Természetesen a franciákat és a spanyolokat ütjük éppen. A lehető legnagyobb hadsereggel, amit elbír a gazdaságom. Na lássuk is, hogy áll a front. Egyelőre a franciákat visszaverjük, hála az égnek, de 2 csata is van. És az oroszok is visszaverik, hála az égnek, a spanyol támadást. Szóval ezzel sincs különösebb problémánk. Nagyon úgy néz ki, hogy a frontvonalat akkor... Haló! Kedves franciák! Te mit csináltok? Ej, a mindenség itt. Na, itt viszont kikaptunk. Ami azt jelenti, hogy elkezdtek befoglalni. Ez csúnya volt. Ez viszont csúnya volt. Au! Ez így csúnya. Ajajajajaj. Andris, hogy egyelek meg. Felsorolni nem tudom, hogy miket küldesz. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon rendes tőled, tényleg. Nagyon nagy arc vagy. Te jó ég. Nagyon szépen köszi. Hát ahogy meg elhiszem, hogy sok volt a meló. Az nálam is van. A héten ma vagyok utoljára amúgy. Nagyon köszi. Nagyon rendes tőled. Tényleg. Tényleg nagy arc vagy. Jó, egyelőre itt még el vagyunk. A kiképzési metóduson, vagy... hogy ezt így azért bírjuk így, értem, és úgy, hogy mínusz 20% presztízsbe vagyunk. Mi van, hogyha fölveszem még a fizetéseket is, akkor viszont... Azt mondta, hogy plusz 7-tel. Plusz 7 az nem... Úgy, adjunk egy kis vizut még nekik. Legyen jobb a morálunk, stb. Jó, képezzük ki szépen a hadsereget. Túró gombóc, szia! Andris, tényleg még egyszer nagyon szépen köszönöm. Esküszöm, nagyon nagy arc vagy. Köszi szépen, tényleg. Örülök neki, hogyha tényleg úgy gondolod, hogy és azért küldted, hogy vagy elismered, vagy mert tetszik, vagy mit tudom én, bármiért is. De nagyon-nagyon szépen köszönöm, tényleg. Nagyon rendes tőled. Ennek meg nincs generálisa. Miért nincs generálisod? Többieknek van? Mert attól leszek aztán csak pipa, ha nincs. Mi lenne, hogyha védekezne maga az uralkodó? Mit szóltok? Én csípem az uralkodót. Ehhez a hadsereghez az uralkodót behúznánk. Csináljon már valamit az uralkodó is, az egy free. Hogy? És kedves uralkodó, légy oly kedves a 7. századhoz csatlakozni. Ja nem, tehát akkor a 8. század fog te hozzád csatlakozni, oké, értem. Na. Ja, és most 80 napig nem tudok, hogy a... Igen, védekezésem van, muszáj. Muszáj, mert egyelőre nem tudok áttörni. Itt várok ki éppen, hogy... Mert arra gondoltam, hogy azt a 16 000-et azt még átdobom oda, csak közben a hollandokat itt elkezdték behúzni. Jaj. Ezt elrontottam viszont. Na mindegy. És az organizáció teljesen lemegy. Hogy a... És nem tudok így mobilizálni még 60 napig. Jó, egyelőre itt fogynak. Igen, és ide nekem kéne a hadsereg. Jó, 10 000 embert mozgósítunk át a túloldalra. Jó, és támadásba mész át mindenféleképpen. Te védekezzel. És te is védekezzel, oké. Jó, és akkor azzal a 16 000 emberrel, jó? Itt a partraszállást azt meg kell fognunk minél előbb.
Még jó, hogy csak Hollandiába foglaltak bele. Oly, nagyon szépen köszönöm a lájkokat is. Nagy arcok vagytok. Köszi, köszi, köszi. Ha tetszik, amit láttok amúgy, ö, szeretitek az ilyen stratégiai játékokat, ez az újaknak szól leginkább, akkor kérlek szépen benneteket kövessetek, beiratkozzatok föl a YouTube csatornámra is. Két végigjátszásom is fönn van a YouTube-on, tehát várlak oda is titeket szeretettel. Nagyon szépen köszönöm. Discord linkem is kín van amúgy a YouTube-on, ott is, ha szeretnétek, akkor tudtok csatlakozni. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Ha meg megosztjátok az élőadást akár, azt is nagyon köszönöm. Mindent köszönök. Tök mindegy, mit csináltok, mindent köszönök. Örülök, hogy itt vagytok. Az az igazság. Mindent köszönök. De Andris az ajándékokat még, még egyszer jobban köszönöm. Az, hogy hajlandó vagy rám 5 forintot is szánni, ez nekem nagy megtiszteltetés. Köszönöm szépen. Ez persze természetesen nem tudom, hogy ez mennyi volt, és nem erről van szó. Nem ezen van a hangsúly. Jó? Tehát nem ezen van a hangsúly. Na, mi újság van? Aha. Csatározás történik. Na, kilők itt. Franciák az én flottámat? De haló gyerekek, az én flottám az... Emberke. Úgy. Ja, mert átalakították a játékot, hogy most már a konvojokat is rendesen hajónak nézik. És így ugye ezáltal... Hoppá. Kedves flotta. Az ott nem lesz jó. 32-20. Akkor te mit tudsz? 46-ot tudsz. Én mit tudok? Én 48-at tudok. Itt húzzam fölfele. És nem protection line, akkor... De a protection line az jó lesz amúgy. Menjék itt bele ide. Ne verjétek szét a konvojaimat, így is olyan nehezen rakom össze őket. Jó, egyelőre itt jók vagyunk, és akkor én pedig itt amondó vagyok, hogy mi lenne akkor, hogyha... Melyik sereg van itt? Ez. Ugye át raktam, és akkor rapidra. Azt mondja, hogy többet is. Na, próbáljunk meg áttörni akkor itt ezen a frontvonalon. Közben nézzük itt a hajókat, hogy mi újság van. Elvertétek őket? Egyelek meg titeket. Persze, hogy el. Hát persze, hogy el. Amerikai flotta. Amerikai flotta. Itt ez a flotta nem tetszik nekem, ez a francia flotta. De lehet, hogy akkor a supply line-t azt itt kéne támogatni, de tök mindegy, mert... Na, mit gondoltok amúgy szerintetek? Szervusz Géza, szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Az újonnan jövőket is üdvözlöm. De jó Isten, mit kaptam még közbe ajándékba, te szentég! Nagyon szépen köszönöm, Géza. Nagyon rendes tőled. Nagyon szépen köszönöm. Ha gondolod, akkor kérlek kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra is. 2 végigjátszásom is fent van. Nagyon szépen köszönöm. Discord is ott van. Köszönöm, Géza, tényleg nagy arc vagy. Nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Na, mit gondoltok amúgy, hogy szerintetek hogy működhet játékmechanikailag ugye az új hajózás? Mert ugye én nekem valahogy támogatnom kéne azt, hogy ugye erre lejussanak nekem a konvojaim, és így ugye, hogy megpróbáljam a spanyolokat behúzni, mert ugye ezt a frontot hála az égnek tartjuk, tehát azzal úgy gond nincsen, de hol kéne úgy érdemben? Aha, hoppá, már itt is. Az a baj, hogy az összes ponton fognak. Az összes ponton fognak. Közben nézem a csetet, hát ha lemaradtam kérdésről, bármiről. Ja, igen, védekezésen van már, de szerintem válaszoltam, pont, hogy válaszoltam. Szerbusz, Márkó.
Itt vitt Dávid, szia, bíró, szia, nektek is sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Hopp, közben átugrottunk Amerikába. Hát oda nem fogunk átugrani amúgy, egyhamar. Jó, és itt egy Naval Invasion is van. És ti itt mit csináltok? 20 hajó. Nem, itt konvojok ütik egymást, hogy mik ezek? Nem. Tök mindegy, mert akkor én elverlek titeket itt. Konvoj védelmem vagyok. Mi rommá vernek? 77, 80, hull damage. Ez a hajó engem miért vele? Nem is ért. Igen. És te ki vagy? Mi van? Ja, hogy a konvojait... Aha, értem. Jó, oké, nem te... Jó, értem. Tehát igen, tehát az a baj, hogy muszáj lennék. Jó, maradunk védekezésen. Jó, itt a hadseregnek a kiképzése oké. Szia, szervusz bíró, szia. Jó. De akkor figyelj már, akkor csatlakozzunk már oda be. Interceptionnel, tessék. Hagy szóljon. Aha. Jó, hogy ezt ki lehet jelölni többet is? Jó, hogy ki lehet jelölni többet is. Hát nézzük meg, hogy mit bírnak a hajóink, gyerekek. Vadászunk akkor a hajókat. Hoho. Jó, az amcsik partra szálltak, belém foglaltak. Oké. Akkor ezt a 63 000-et is átzavarjuk. És azt mondom, ami 34 000, hogy akkor legyetek kedvesek támadni. Itt pedig te maradtál védekezőbe. Jó, a 63 000-hez akkor legyetek kedvesek egy puf, vagy 20 darab ártit úgy hozzácsapni. Az úgy sok lesz. Jó, az úgy sok lesz. Akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na, akkor meg az összetétellel lesznek problémák. Jó, akkor úgy egy 10-et, meg sőt még egy 10-et. És akkor jöhet még egy árti csapat. Még egy árti csapat. Ide, így. Így, hagyd szóljon a kiképzés. Szervusz Sándor, szia, üdv az újonnan jövőknek is, hello, sziasztok. Francia, spanyol, Amerika. Mert Amerikát elfelejtettem, hogy amúgy ők is benne vannak a buliba. Egy Event Mecklenburgből vagy 500, mínusz 5% Authority. Jelenleg az Authority-t nem használom feltétlen. Viszont kiképzést azt viszont tehetnék ki, már hogyha van. Jó, és akkor ezeket viszont ki fogom rakni. Na most hol mennyi katona van? Tehát hogyha hozzá akarnék adni. 51%-os elérés, aha. Jó, Brandenburgba biztos. Oda. Jó, akkor Brandenburg. Ide, meg ide. Jó, tehát erre a 3-ra rakjuk akkor a kiképzést.
Randi, úgy. Szóljon. Menjen a kiképzés 1000-rel. Jó, vissza a partra szállás sajnos az megtörtént. Na, mi újság a hajóimmal? Az oroszok kapituláltak? Most csak szórakoztak, ugye? Most csak hülyéskedtek velem, ugye, hogy a ruszkik kiszálltak. Az csúnya lesz. Én meg itt elvileg csatározok. És nekem a hajóimat elvileg meg szétverik. Miért? Hát basszus, elverik a flottámat. Jó, akkor viszont... Gó haza. Nem így. Szerelméje. Az ég szerelmére. Ott van. Jó, gó haza. És megpróbáljuk akkor itt elvágni a szöplelányt. Jó újság, túró gombóc újra. Szünet van? Szeret a játék. Adjam át Ausztriát. Hogyne? Hogyne? A királynak nem mondják meg, hogy én mit csinálják, kedves muszlimok. Ez engem most nem érdekel. Igen, itt vissza kell verni őket. Jó, hát a spanyoloktól valószínűleg nem fogunk hazatérni. Na, hogy állnak a hajóink? Az igen. Ritruit. Hát kellene muníció. A mindenségit. Közben nézem a csetet. De ahogy látom, nem maradtam le semmiről. Zéta, Hajnalka, Márkó, sziasztok nektek is, üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, hajóimat hazahívtam, mert amúgy is ugye arra feküdtem rá, hogy szállítóhajókat gyártsak minél előbb, minél többet. És ezt úgy fent meg fogom tenni, mert még hozzácsapok még, mit tudom én, vagy 20-at. Mert hát, ha meg tudom őket lepni egy invázióval, és nem reagál rá rendesen az AI. Nagyon remélem, ruszkik, hogy jött. Te ki vagy? Havasalföld is jött. Azt a Havasalföld miért jött? Vorgol miatt, függetlenség miatt. Ha be tudom rántani a ruszkikat, a belgákat, akik amúgy a protektorátusaim, csak olyan kutyafülék, na hagyjuk, mindegy. Igen, akkor lehet, hogy a törökök most ebben nem feltétlen biztos, hogy jól szálltak be. Szerbek, függetlenség, nem butaság. Jó, akkor akár még itt a törököket meg is csapkodhatjuk akkor egy kicsit. Szóval még ebből még akár jól is jöhetünk ki. Hát basszus, nem bírom visszaverni őket. Jó, akkor viszont amondó vagyok, hogy álljunk át védekezésre. Kiképzés az menjen brutálisan. Ugye itt mi védekezünk át, basszus, be fognak törni. Jó, itt a franciákat visszaverjük. Itt jó lenne, hogyha valaki elkezdene kiszállni a buliból. Mert az, hogy nekem a ruszkik innen kiszálltak, az egy csúnya dolog. Ez egy nagyon csúnya dolog.
Hát az amcsik azok még nagyon nem akarnak. Spanyoloknak már azért esik lefele, lehet, hogy akkor a spanyolok, és amúgy Marokkónak is azért megy lefele. Elég rendesen. Na, kedves Oroszország, szálljál be a bulimba. Havasalföld Independent, úgy. Ki vagy még? Szerbia. Ja, most még nem tudom lekattintani, mert először hívom a ruszkikat. Jó, a ruszkik beszálltak. Akkor hívom Havasalföldet. Úgy, maradt még pontom. Úgy. Akkor menedzseljük itt az orosz, vagy a török részt. Ki vagy? Württemberg, az... És te miért jön? Ó, görögök. Te miért jön? Mit szeret? Return State-et. Ugye? Én a görögöket is rádereztem. Hát a törökök, ez nem feltétlen volt egy okos húzás amúgy. Mit szeretnél visszakapni? Thesszália. Hát legyen Thesszália. Mi? Görögök kapnak egy címet. Jó. Akkor jöjjön Thesszália is. Jó, ki van még aki? Montenegro. Ezt mit szeretne Montenegro? Montenegrót is rádereztem ke. Tessék, gyere te is. Amíg 72 ponton van. Jó. Hello, sziasztok. Üdv itt a Maja Games csatornán. Jó. Tudok mi behívni. Baden, Württemberg. Teket persze, hogy nem. Akkor így ennyi? Württemberget biztos, hogy nem hívom be. Úgy miért lehetne behívni? Borgol. Befektetési jókat szeretnének. De ezt hogy mennétek ti oda? Hagyjál már hülyeséget, de... Jó, akkor hát adjunk mi is hozzá valamit. Mit tudom én. Érd el. Bosznia-Hercegovinát, mondjuk. Adja át nekem valakit. Adják át a moldávokat. Hát, büntipont nem kell. Nem kell. Liberate subject, Moldávia, Szerbia. Liberate country, tessék, akkor egy Bosznia-Hercegovinát engedj el. Humiliation az már akkor ezek szerint rajta van, mert ugye az az automata, amit beállít. Ha jól gondolom. Így van. És akkor maradt még 42 pontom. Na, hogy áll itt a francia front? Gyerekek, kikapunk. Kikapunk. Szervusz Tibor, szia! Ó, Amanóba. Hát akkor jó munkát kívánok. A magyarokkal mi újság van? A magyarok függetlenek. A magyarok függetlenek, van velük egy powerblokkos egyezményünk és befektetési jogom hozzájuk. Javítjuk a kapcsolatokat velük, szóval ilyen dolgok történnek. Erre nem voltunk felkészülve sajnos, erre a borúra. Ajjaj. Sokat akartunk egyszerre, az a baj. Sajnos. És mit, nincs elég emberke? Megint? Hát, hogy építenem kéne majd újra. Logisztikait. Az a baj, hogy itt meg rommá vernek minket, mert már nincs elég emberünk. Hogy tudnék hozzáadni conscripteket?
Conscripteket itt nem tudok akkor hozzáadni ezek szerint. Lehet, hogy le kell, hogy mondjunk erről. Az egészről. 23. Az, hogy az amcsiknak egyáltalán nem csökken a dolguk. Az egész buliba. Hát ebből lehet, hogy fehér béke lesz jobb esetben. Jobb esetben. Baj lett. Hiába képzem ki a hadsereget minél előbb. Hol lehet konszkripteket? Na, de még nem vagy mobilizál. Hol lehet hozzád konszkripteket? Ad. Ezt hova dobt? Hova dobt? Konszkriptek. Mert ugye nemzeti milíciai törvényünk van, tehát, hogy nemzeti gárdánk, bocsánat. Nemzeti gárdánk van, tehát hogy azért egy 315 000 embert még azért elvileg tudnánk mozgósítani, bár itt azt mondja, hogy csak 24, mert ugye nincsenek kiképezve. De akkor hol adja hozzá? Mert itt volt. Ez tök jó, hogy volt. Most itt miért nincs? Nem tudok többet? Ja, nem tudok többet valószínűleg azért. Mert itt van 7, 17 meg 7, az 24. Ez 24, 24. Aha, akkor felemeltem a maximumot, ami volt. Az nem jó. Az nem jó. Ez a sereghez adok éppen hozzá? Első álmán. Jó, de te kihez fogsz csatlakozni? Nem tudom. 66% nem fogom tudni. Nem fogom tudni megtartani. Mondjuk a magyarokkal beszélgethetnék egy olyat. Nem. Azt nem tudom. A magyarok erősek ahhoz, hogy belépjenek. 26-24. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja csatornán. Hát nem tudom. Azért, mert nem kapnak ellátmányt, nincs elég. Jöjjetek, ruszkik. Veletek már beszélgettünk a kiképzésről? Beszélgettünk mi? Biztos, hogy beszélgettünk. Milyen egyezményeim van veletek? Áthaladás az egy dolog. Szövetség. A befektetési jogokat, azokat mondjuk még megmaradhatnak. Nem, arról nem beszélgettünk még. Egy katonai kiképzésbe segíthetnél nekem. Beszélgessünk már egy olyanról. Nem, itt assistance. Aha. Nézze, 374. Ennyire meggyengültetek? Ó! Meggyengültek a ruszkik. Nézd meg, áttörik. Ajjajjajjajjaj. Jó, védekezünk. Figyeljetek, belgák! Most már egy kicsit kezd a hócipőm tele lenni veletek. Jó, közben a másik hollandokra nyomtam rá, mert ugye itt elvileg rendben vagyunk. Viszont két államot behúzhatnék, az Baden meg Luxemburg. Oké, köszi. Powerblockba meg be tudnánk hívni ezeket. Ez most speciál engem nem érdekel.
Bajos a dolog, bajos. 50 katona. 22%-on állunk. És itt megint megpróbálok, az a baj, már beásták magukat. Itt ez a gond. Azt kéne csinálni. Akkor nem is arra kéne támadni, hanem erre. Hát ha ezt meg tudom nekik fogni. Melyik van itt? Második ár. Jó, akkor tudod mit? Nem vagyok egyelőre. Próbálkozzunk meg egy rapiddal. Jó, török háború kitört. Gyerünk oroszok, adjatok nekik, meg úgy mindenki más is. Itt. Törökök az osztrákoknál partra akarnak szállni. Ezt nem hallom nagy örömmel. 74. Igen, egyszerűen nem tudok kiképezni annyi embert. Hát nem megy. Egyszerűen nem megy. Ez a flotta, erre a flottáról mesélj nekem, hogy ez a flotta mit tud. ...41-est, támadás 45-ös, egy csomó nagy hajója van. 41-45, 12-20. Nincs a flottámhoz elég emberem. Jó, itt meg megpróbálunk akkor tisztább mászni. Na, nullán vagyunk. Én is nullán vagyok. Hát, damcsik azok nagyon nem akarnak. Ó, nem kutatok. Hát nem kutatok, szóljatok kérlek, hogy nem kutatok. Háborúban vagyok elfoglalva, nem a kutatással. Na lássuk. Katonaiba jön valami érdekesség? Terjed valami? Nem. 25 hónap. A metódba azt úgy föltoljuk. Jó, enyhe lőszer hiányunk van. Így 90%. Így, ebből baj lesz. Ja, hogy én már itt az újakat képzem ki ezek szerint. 10 plusz 2, az ott még mindig 10, aha. Ilyen. Hát hölgyek, urak, ebből lehet, hogy most még nem lesz semmi. Hopp, ez itt 43%. Na, itt viszont a spanyoloktól most így elkezdünk egy kicsit behúzni területet. Jó, nekünk az a lényeg, hogy tartsuk magunkat itt amennyire lehet, de hát az a baj, hogy nem bírjuk magunkat tartani. Jó Isten. Ezt a tartományt elveszítjük. Az már biztos. Milyen, ha megpróbálnám meglepni őket. És... Azon gondolkodom, ugye a seregeik nagyon ugye a frontokon vannak, hajóik vannak,
De viszont nekem meg van még egy 16 000 fős seregem, amivel esetleg megpróbálkozhatnék egy tengeri inváziót csinálni. Hát szegény görögök kikaptak. És ezen gondolkodom éppen, hogy mondjuk, ahol már spanyolokat kiveszem a buliból, az, hogy az amcsikhoz elmenjek, az amúgy nagyjából tökesélytelen, bár mondjuk amúgy meg nincs védelme. 74, 49. Én rám mit mond? Hát az én hajóim azok azért elavultabbak az övéihez képest ezek szerint. Aha. Igen, mert ő már a nagyobbakat csinálja. Azzal védekezik. Már ha csak az amcsikat ki tudnám venni. De lehet, hogy inkább a spanyolokat kéne. Na mit gondoltok, szerintetek? Besoroztam már, Máté. Kemény 24 000 embert tudtam besorozni, azt már nagyjából a játék kezdetén. Tehát a háború kezdetén már behúztam. Szóval... Nem, azon gondolkodom, hogy tudnám elcsalogatni innen a frontról az embereit. Hogy nekem is legyen időm legalább a kiképzésre. Ezért fog kelleni majd a sorkatonaság. Úgy fog ráállni a sorkatonaságra, mint aki kötelező, amint lehet. Csak ez legyen meg. Ancient Officer, várjunk csak. Technológia. Ez melyik az? Az, ha jól emlékszem, szociális dolog. Nem. Hogy lehet, hogy a mobilizációba bele kéne nyúljak most gyorsan. De az a baj, hogyha most belemerek nyúlni a mobilizációba, az nem lesz jó. Nem teljesen így terveztem ezt az egészet. Szerbusz Zsolt, szia, üdv itt a Maja Games-en. Steamről le lehet szedni. Most pont akciós is amúgy. Minden pénz lassan már a levegővétel is pénzbe kerül. Na, még egyszer, mi kell hozzá? Ugorjál nekem oda. Jó. És hol van? Biztos, hogy nem de katonai. Jó, akkor meg lesz az, és utána átállunk arra. Ezt legközelebb nem fogjuk kihagyni. Jogos, Máté, jogos. De sajnos, akárhogy is nézzük, van benne valami igazság. No. A rommá van verve a hadseregem. Ebbe a frontba bízok most jelenleg. Próbálkozzunk meg egy hátba támadással. Biztos rám fog ugrani akkor itt ez. Ezek is innen. Törökök. Jó, tudom, a transport number van. Transport hajók, értem. Ez érdekelne engem, hogy ők mit tudnak. Elvileg nekem, jó, csak neki sok van belőle, az a baj. Az a baj. És te mit csinálsz itt? Csorog. Te mit csinálsz itt? Aha, itt van. Két régióban vadászta az angol csatornán, és ott vadászta a hajókat. Aha. Tehát ha én kimerek innen menni, valószínűleg el fog kapni.
Amúgy tudom föltölteni őket, vagy már föl... Ja nem, ez a tapasztalat. Az egy dolog. Még nincs föltöltve teljesen munícióval mindenki. Ó, a dánok már kiszállnának legszívesebben a buliból. És nincs. Egyszerűen nincs 14 000 ember van itt. Összekötődött a front most már. Itt támadni nem tudok. Áj, nem voltam fölkészülve teljesen. Spanyol 61 000 vagy 120 000 ember is kiszállna a buliból, már azért az se lenne rossz. Hát, hogy a portugálokat kellett volna megtámadni előbb. Gyerünk rapidba. Jó, megvan? Marokkótól elfoglaltuk ezt. Vagy na, Marokkónak elfoglaltuk ezt, és akkor mi lenne, hogyha kiadnánk egy parancsot akkor ide? Hogy menj. Lehet? Nem lehet. Így most innen átcsoportosul a... Ó. Akkor hívjuk a hajókat, tehát jobbat nem tudok. Jó. Nem érdekel. Mobilizáljuk. És mész oda. Védekezőbe. Már mondjuk lehet, hogy megadhatnék nekik mindent, de ópiumon meg amúgy is szó a dosz mindegy. Na lássuk. Jó, ott elment a hajóm. Ott is elszaladt. Ilyen. Mik a követeléseik? Jó van, Tibor, jó munkát. Jó munkát. Itt leszek, szóval nem lesz belőle gond. Még legalább egy 20 percig itt vagyok, és akkor az adásnak vége lesz. Szia Nimi! Szia! Igen, Máté, nekem is ez a gyanúm, hogy ez bukta lesz. Hát minden nem jöhet össze. Azért akárhogy is nézzük, azért 1860-as években járunk, amúgy szépet haladtunk. De most már nagyon erőteljesen agyal az Észak-Német Szövetségnek az uralkodója, alias Friedrich von Hohenzoller, hogy ebből a buliból lehet, hogy ki kéne szállni mégis dicsőséggel. Megmutatva 3 nemzetnek is, hogy nem lehet elbírni azért velünk, tehát nem olyan egyszerű. Kis erőfitoktatás. Jó, ide jutottak. A francokat. Tudod mit? Nem. Próbáljunk meg egy inváziót. Ide. Jó, görögök kiszálltak ugye a török háborúból. És hát nekem mindenki védekezésem van, ugye? Te hol vagy? Ja, te vagy az egyetlen, igen. Védekezel. Jó. Jó, hoppá. Katonaságot kéne még kiképezni, nem? Hát, hogy nem lenne hátrány. Jó, akkor te mindjárt kapsz itt 10.
Tuff. Úgy. Ártékból is kapsz egy 10-et. Tuff. Ezekből is kapsz egy 10-et. Úgy. Hagy szóljon. Gyerünk, muszáj, muszáj, muszáj. Ó, köszi Nimi, hogy megosztottad. Ó, bíró, nagyon szépen köszönöm a rózsákat. Köszi, köszi. Nagyon rendes tőled. Nem tudom, hogy itt vagy-e maig. Csaba Bódi, szia, szia. Üdv itt a Maja Games csatornán. Nem, sajnos nem vagy itt is. Utólag vettem észre. Ne haragudjatok érte. Bocsánat. Nagyon szépen köszönöm. Mindent is nagyon szépen köszönöm. Jó, üdv az újaknak is itt a Maja Games-en. Ha tetszik, amit látok, szeretitek a stratégiai játékokat és társaikat, kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. YouTube-on bárki lemaradt az élőadásokról, természetesen visszanézhető majd. Jó, Discordom is kim van, ahhoz is lehet csatlakozni. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na, próbálkozzunk meg, hát aki tudjuk venni legalább a spanyolokat. Legalább a spanyolokat. Na lássuk. Aha, követ. Ez a hajó követ. Montenegro kiszállt a buliból, nem érdekel. Na, az ott egy 72%. Aha, mozdul. Mozdul a sereg. Mozdul a sereg, de rapidon megyünk. Gyerünk. Üssük be őket. Jó, 37 000-rel hazajött. Jó, valamennyit sikerült elvonnom. Nem sokat, csak valamennyit. Jó, ezeket még mindig nem tudom feltölteni. Ó, van itt egy event is. Új, de szeretlek játék. 10 évre. Plusz 10% támadás védekezés. Adjad ide. Ez pont jól jön nekem. Ez mi? Aha. Baden. Na, javítsuk Badennel a kapcsolatot, mert Baden amúgy se támogatja itt a német egységet amúgy. Badent meg ugye az osztrákokat kéne még valahogy meggyőznöm. Az osztrákoknak megvan a meggyőzési metódusa. Hát csak Badent kéne valahogy. Hú, már tényleg rám van halagítva még a világ is. Sziasztok, újonnan érkezők, hello, sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Na gyerünk! 37%. Nem hoztatok elég embert ide. Jó, kiképzés az megy. Hát, hogy fel kéne jobban turbóznom. Vállaljunk be még egy kis építőipart. Nagyon drága lesz. Így. Oda. Bevállalok még egy kis építőipart is. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itt turbózzuk meg ezt is. És jönnek a választások. Természetesen nem szólunk bele. 5 legitimáció, anti-orosz, Liga plusz 1. Hova legyen legitimáció? Azt szeretjük. A legitim kormányt azt szeretjük. Ó! Tibor. Köszönöm, hogy megosztottad ezt az infót. Milyen véletlen egybeesés. Hát azért... Nem azt mondom, hogy nagyon messze, de azért egy jó pár 100 kilométer van az otthontól. Na. Felnőtt Frederik herceg, aki ráadásul egy moderét ideológiával rendelkező örökös, szóval hála az égnek, ő nem fog túl sok mindent befolyásolni, majd a közel-távolba. Progress Party. Hogy állnak a választások? Ugye választófejedelemség van lényegében az országban. A konzervatív párt most már azért bukja a szavazatokat, de még mindig nem annyit.
Jó, mindegy, kicsit kap, csak egy picit kap a progress párt. Na, hogy áll itt a meglepi front? Kemény nullán. Kemény nullán. Aha. Na most már ez nem fog menni. Innen most már vissza fognak ütni minket. Az ötlet nem volt rossz. Na hát az még annyira nem is vészes talán az a 12 óra autóval. Ötlet nem volt rossz, de most már átcsoportosított épp elég embert. Milyen figyelmetlen voltam, hogy hagytam őket partra szállni. A játékban a partra szállás, hogyha megvan, az azért egy ütős dolog tud lenni. Itt úgy tudjátok a legjobban kivédeni, hogyha már tényleg a legelején csoportosítátok oda az embereket, és köszönjük szépen, visszaveritek a támadást. Ugye nem hiába támadtak Hollandiánál, mert ugye én már kiépítettem a partmédelmet maximumra. De kár érte. De kár érte. Jó, akkor itt a partra szálló nem, a partra szálló sereg nem fog kapni semmit. Most jelenleg. Na. Ki hogy áll? Itt még nem fogadja el. Hopp. Hopp, hopp. Amcsik. Mert amúgy, hogyha az amcsik... Valahogy ki kell védekeznünk ezt. Ki kell védekeznünk ezt. Valahogy. Nem tudom, hogy, de valahogy ki kell. Na, ennyi volt. Ez már nem fog menni. Nem. Oké, köszönjük szépen. Akkor a mondó vagyok, hogy... Hoppá, és csata is lett. Jó. Cancel. Hagyjuk a dolgot. Úgy hagyjuk a dolgot. Kíváncsiak, megmarad-e az elfoglalás. Ó, megmarad. És figyelj már, ilyenkor én... Nem. Akkor nem. De van egy 50%-os belefoglalásom Andalúziába. Ez miben befolyásolja a spanyolokat? Na viszont most már elfogadnának egy White Beast. Viszont elég erőteljesen elkezdett beesni az amcsiknak a háborús támogatása most már. Kíváncsi vagyok. A Vasalföld kiszállt a buliból. Jó, ez nem tud lejjebb menni, viszont az amcsiké megy lejjebb. Szervusz Csaba, szia. Így van, ahogy Máté is mondja, Victoria 3 a Paradox gyártásától. Hearts of Iron 4, European Universalis 5, Crusader Kings 3. Ugyanaz a gyártója. Ha ismered valamelyiket is belőle, akkor nagyjából a metódus az. Ismerős lehet a játékba. Jó, ott az a sereg lent van, az minket roppantúl nem érdekel. A ruszkik azok meg most... Na, törökök már most békét kötnének. Amúgy. Hihetetlen. És mit van foglalás? Azt hittem. Tényleg, hogy áll itt a... Aha. Jó, javítjuk, szépen lassan azért az is ketyeg fölfele. Ugye 2 játék van, 2 diplomáciai játék van jelenleg. Ez mi? Britek? Natália.
Ahova terveztem lemenni, az szépen húzza befele. Neki esett Dél-Afrikának, jó. Akkor azzal mi már sajnos nem fogunk foglalkozni. Hova Salföldön meg polgárháborús helyzet van, szóval azzal meg megint csak nem foglalkozunk. Jó, itt beindult egy fokkal jobban a dolog. Jó, csak 24%, tehát az azt jelenti, hogy azért mi tudjuk magunkat tartani. És belgákat kellett volna még. Ez itt micsoda? Konzervatív párt. Konzervatív párt. Szerbuszáki, szia, szia! Szia, a Poroszokkal és az Észak-Német Szövetséggel vagyok. Üdv az újonnan érkezőknek is, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Hú, de kényszenvedős. Viszont az 50% itt megmaradt. Hol vagytok, hajóim? Itthon vagytok. Akkor mi lenne? Az a baj, hogy ide át fogja csoportosítani. Akkor mi lenne, hogyha újra? Na, ez lehet, hogy egy játékmechanikai dolog lesz, amit most itt próbálkozok. Mennyi ember van? 14. Azt mondom a hajóimnak, hogy figyelj hajók. Merő egyszerűséggel. Gyertek ide le. Semmi más ne csináljatok, csak gyertek le. És remélem, hogy nem kapják el. Jó, Moldávia az szegény pára az már kapja az ívet. Itt plusz 25 van, itt mínusz 8. Jó, hát a törökök azok... Persze, ti már békét kötnétek. Szóval sejtettem. Mi újság van az amcsikkal? Arra vagyok kíváncsi, hogy az amcsiknak elkezdte beesni. Mert hogy a spanyoloknak nem, az biztos. Már csak mínusz 20%. 21. És már újra nem képzek ki embert. Jó, akkor viszont... Ti is kaptok. Még 30 000. Ki vagy? Mi vagy? Hollandia? Hagyjál már az autonómiát, de a békén hülyéskedtek itt velem. Komolyan. Nem. Jó, azzal ott nem foglalkozunk jelenleg. Hogy? Piti-piti kis modernizálást csinálunk, és megvannak a választások. Ami azt jelenti, hogy nagyjából semmi változás nem lesz. Jó, leteszteltük az erejét igazából. Na, ti itt vagytok. Akkor mi lenne? Nem, még mindig nem ez. Mi lenne, ha megpróbálkoznánk újra ezzel? Jó, megvan a repeater, ami ugye több, tehát jobb katonai technológia, nem, hogy nem, na. Még egyszer, tehát a fegyvergyártáshoz jobb technológia van, többet fog érni a dolog. Acélom az viszont meg nincs hozzá, tehát akkor az most hanyagolandó. Ezt viszont a papírt átállítjuk, most megint változott néhány dolog, ahogy látom, úgy bútorgyártás is.
Textilből így is úgy is kell, szóval tök mindegy. Mi van még itt? Hajógyártás. Nem lenne rossz. Giantból kevés van, hardwoodot azt még megoldom. De utána meg már steameket lehetne. Nézd meg, már ugye acél kell, acélon meg jelenleg nincs elég. Jó. Többiek meg, ahogy látom, el vannak. És ott fegyvert kap. Jó. Ez nem érdekel. Itt meg már lehetne steamekkel. Az nem, na, portok. Itt lehetne még steamek. De ugye steameket meg nem gyártok, szóval azzal most kanyagoljuk. Jó, nem, biztos, hogy nem állunk át acélvázasra. Jó, baj lesz. Míg anyagiakban is baj lesz. Na lássuk. Aha, hogy megtartja. Értem. Mikor lesz támadás? Csoportosított. Mínusz 10%. Jó. Oké, anyagoljuk a dolgot. Ahogy látom, ezt itt hanyagolni kell. Na, hol vannak a hajóim? Nem a hajókra kell kattintani, hanem ide. Szépen megszakítjuk. Köszönjük szépen, a hajók hazamennek. Vagy... a hajók most az rakétaüzemmódba hazamennek. Vagy akkor hozzam haza innen őket. Nem, hazahozom innen őket. Így, né? Gyere érte. Úgy. Nem ez az. Nem ez az. Hanem ez az. És védekezésre foglak állítani. Úgy. Ezzel nem tudunk mit kezdeni. Jó. Egyelőre oké. Hello, sziasztok! Újonnan érkezők. Üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, csak átrakjuk oda. Jó, kiképzés az megy. Ebből még a végén államcsőd is lesz. Tetszik ez nekem. Nem tetszik ez nekem. -9. Osztrákok. Nem tudok már veletek semmiben sem megegyezni. Kérdés az, hogy az amcsik ki tudnak-e szállni. Ki? Csak valahogy ki kell, hogy bírjuk. Jó. Jó, amcsik kiszállnak, akkor azért egy rögtön 268 000 fő azért úgy eltűnik. Most arra vagyok kíváncsi, hogy a frontokon mennyi van. Na lássuk, amerikai oldalon. Ezen a fronton van itt 13 000 ember. Hát leginkább 13, hát egy 40 000 ember. 13, meg 16, 29. Tehát egy 30 000 ember van itt. Csak itt van 30 000 ember, viszont akkor, ha kiszállnak, akkor elvileg az elfoglalt területeket is elveszíti, tehát akkor újra koncentrálhatunk ide. Ugye nekünk itt ez megvan, Marokkónak elfoglaltuk.
Na jó van, hölgyek, urak. Most mondom azt, hogy tartok egy 5-10 perc szünetet. Igen, most jött el. Szerbusz Gergő, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Szia! Pont most úgy döntöttem, tartok egy 10 perc szünetet, tehát maga ez az adás ez le lesz zárva, de jövök vissza egy 10 perc és újra fogom az adást indítani. Szóval ez így fog kinézni. Jó, ki kell fújnom magam, de most egyelőre úgy néz ki, hogy kezdjük átfordítani a dolgokat. Jó, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, mondom, egy 10, de jó, maximum 15 perc, és akkor jövök vissza. Akinek tetszett, amit látott, vagy csak szereti az ilyen dolgokat, azt kérem, kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra. A követés miatt akár ki is tud menni az értesítő, hogy élőben vagyok, tehát ez is egy opció miatt is mondom. Na jó van, szusszanjatok ti is egyet, jövök, akkor visszatérek. Addig is lehetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!